Tehát gondold már végig, hogy azért vagy itt, mert azt, nem itt a PPA-nál, itt a bolygón. Azért vagy itt, mert bevállaltad azt, hogy egy életed során megtapasztalsz olyan dolgokat, amit fenn, ahonnan jött a lelked, nem valószínű, hogy megtapasztalod. Vagy nagyon sok időnek kellene eltelnie, hogy megtapasztalnád. Most mondok példát, jó? Lélekként nem tudsz szexuális életet folytatni. Nem tudom, hogy ezért jöttél le, hogy ezt kipróbáld, de még ez is elképzelhető, hogy ezért vagy itt, hogy ezt kipróbáld milyen. Oké? Tehát vannak olyan dolgok odafönt, amit vagy nem tudnak megélni, vagy csak nagyon-nagyon ritkán találkozhat, igaz? Találkoznak ilyen dolgokkal, érted? Tehát ami azt jelenti, hogy a szexuális életnek az örömét sem tudják megélni, érted? Tehát akkor van egy másik dolog is, jó? Amit az emberek nem tudnak ott fönn megélni, nem emberek, a lelkek. Például minden lélek halhatatlan a világegyetemben. Tehát odafönt nem tudtál gyilkolni. Ahhoz le kellett jönni, hogy a gyilkosság érzetét megéld. Nem tudom, világos-e? Mert ott nem, a lélek az halhatatlan, nincs gyilkolás, nem létezik olyan fogalom, hogy gyilkolás. Világos ez? Az állatvilág, vagy a növényvilág, tehát az egyéb élővilág megölése az ölés, nem gyilkolás. Vagy pusztítás, de nem gyilkolás. Világos ez? Tehát ne keverjük össze a szezont a fazonnal. Csak hogy tiszta és világos legyen, hogy bizonyos dolgokat fönn nem tudtál megélni. Lehet, hogy nem ebbe az életedbe gyilkoltál, bízok benne. De az előzőben lehet, hogy megcsináltad. Főleg számold azt, hogy mit tudom én, voltak világháborúk a múlt században. És ha mondjuk te az előző életedben mondjuk megélted azt, mint például a nagyapám, aki a második világháború idején halt meg, katonaként, hát akkor neki ott ölni kellett, érted? Tehát ami azt jelenti, hogy egy több millió ember megélte azt, hogy ölt a második világháború idején. Volt, aki akár mind a két világháború idején ölnie kellett. Egy másik nagyapám, a harmadik, nekem 3 nagyapám volt, a harmadik nagyapám, jó, ő volt a gyakorlatilag fogadott nagyapám, az első világháborút is frontszolgálaton töltötte el, meg a másodikat is. Érted? Neki ott ölni kellett. Tehát ebben a 2 háborúban, a múlt században sok-sok millió ember megtapasztalta az ölést. Most gondold végig, nem tapasztaltuk meg fönt, a fenti létformában, hogy milyen érzés a halál. Mert odafönn nincs. Milyen érzés az, hogyha te meghalsz?
Milyen érzés az, hogyha valaki meghal a környezetedben? Érted? Mert ott nincs ilyen. És akkor lejöttek emberek megtapasztalni dolgokat. Érted? Jó, van, aki azért jött le, hogy ne lustálkodjon, lustálkodhat itt a földön, mármint ott ne lustálkodjon. Lehet, hogy azért jött le, mert ne etikátlankodjon, itt etikátlankodhat. Próbálja ki azt is. Vagy ne lázadozzon, próbálja itt ki, mert itt lehet. De hát gondold végig, mennyien rekedtek itt emberek. Hiszen már 8 milliárdan vagyunk. Azokból a lelkekből, akik lejöttek. Mennyien rekedtek itt azért, mert nem tanítják azt, hogy vissza kellene oda térni. Hogy a lélek létformának nem az a jövője, hogy emberként éljen. Az emberi létforma az csak egy iskola, semmi más. Hát ez olyan, mintha egy iskolában nem tanulnál, mondjuk az általános iskolában nem tanultál volna, és mindig visszabuktattak volna. Régen meg lehetett bukni az elsőben, meg a másodikban is. Most már nem lehet. Volt olyan cigánylány, aki folyamatosan elsős volt addig, míg el nem érte a 14 éves kort, akkor még 14 éves kor volt a kötelező iskolai bentlét, tudod? És akkor 14 éves korában elsősként abba hagyhatta az iskolát. Képzeld el? Volt ilyen. Mi osztályunkban is volt egy évet. Így van. Na most, mintha így működnének itt a Földön az emberek, érted? Jó, hát lehet, hogy följut a második osztályba, vagy a harmadikba, de abba kellene hagyni az általános iskolát. Be kellene jutni a középiskolába. Tudod, mi a középiskola? A szeretet korszak, az aranykor. Az a középiskola. Tehát az általános vagy a középiskoládban, ahhoz, hogy a következő osztályba léphess, tanulnod kellett. Itt is, hogy bekerülhess az aranykorba, tanulnod kell. Hogy utána visszatérhess abba a létformába, tehát tehesd a dolgod, mint egy felnőtt, ahhoz tanulni kell. Mi ebbe a probléma? Jó, hát kipróbálod, hogy milyen a szexelés, ezt legalább tudod. Kipróbálod, milyen a halál, legalább tudod. Kipróbálod, milyen mások halála, legalább tudod, érted? De ezt egy élet alatt meg lehet csinálni. Nem kell ehhez egy újabb és újabb korszak. Jól kezeled a problémáidat az életben? Semmilyen szinten nem viselnek meg a problémáid? Most gondold végig, újra születsz, teljes tudás nélkül, mert mielőtt leszületsz, kitörlik a tudást, és utána megint kapod a problémákat. És akkor megint újra kell tanulnod mindent. Miért jó ez neked? Hát ez olyan, mint hogyha ugye az általános iskolában valaki visszabukott, vagy a középiskolában azért, mert nem tanult semmit, újra tanulhatta azt, amit nem tanult meg. Ugyanaz. Semmi különbség nincs. Csak ezt úgy hívják, hogy élet, azt meg úgy hívják, hogy életiskolája, azt meg úgy hívják, hogy iskola. Miért az a jó, hogy mindig visszabuksz?
Én azt láttam, hogy annak idején a gyerekek küzdöttek azért, hogy ne bukjanak meg. Még a rossz tanulók is küzdöttek azért, hogy ne bukjanak meg, főleg évvégén, tudod. És akkor külön feleltették őket, meg külön dolgozatot írattak velük, hogy ne bukjanak meg. És dolgoztak is azért keményen, hogy ne bukjanak meg. És hála Istennek nem sok olyan volt, aki kibukott az én 12 évem alatt. Mert dolgoztak azért keményen, hogy ne bukjanak meg. És akkor itt vagyunk felnőttként, és nem dolgozunk azért, hogy ne bukjunk meg. Nem tanulunk azért, nem kell dolgozni, tanulni kell azért. Nem tanulunk azért, hogy ne bukjunk meg. Miért nem? Te miért akarod ezt az életet is végig szenvedni, mert nem az utadat járod, meg majd a következőt is? Miért? Ez miért jó neked, mint lélek? Beszélgess már el a lelkeddel. Hogy vajon a lelkednek jó-e az, hogy itt szenved ebben a bőrödben, testedben. Tehát nem erről szól a történet, hogy állandóan visszabukjunk.